hogy elkezdett te rólad gondolkodni. You began in the heart and the mind of God. Te az Isten szívének a közepéből indultál el. You see, it's in this place of intimate relationship that He imagines you. Ebben a nagyon bensőséges szeretetben képzelt el téged. It's in this place of joy and love overflowing. Ebben a közösségben, ahol tele volt szeretettel és örömmel. That God thinks, what kind of creature can I invent? Itt született meg az a gondolat, milyen lényt tudnék teremteni. That will irritate me for all eternity. That would irritate me for all eternity. Aki mostantól fogva mindig az agyamra fog menni. No. Nem, ezt gondoltam. Is God thinking, what kind of creature can I invent that will frustrate me and limit me for the rest of my existence? Azon gondolkodott, hogy tudnék olyat teremteni, aki mostantól fogva állandóan frusztrálni fog engem, meg idegesíteni. Is God thinking, what kind of being can I design that will reduce the quality of the fellowship that I'm enjoying? Találjunk már ki valamit, ami tönkreteszi az én kapcsolatomat, a szeretet közösségemet, ami leviszi valami alacsonyabb szintre. No, it's in this place of fellowship that God thinks, a közösségbe akar téged bevonni. What kind of being can I invent that can participate in this relationship? Olyan valakit szeretnék, aki részt tud ebben venni. Without reducing its quality. Anélkül, hogy tönkretenné és lealacsonyítaná ezt az egész. A being that can intelligently participate in this love. Olyan lényt szeretnék, aki értelmesen és intelligensen tud ebben részt venni. A being through which I can uniquely be myself. Olyan lényt szeretnék, akivel és akin keresztül én önmagam tudok lenni. God didn't imagine you as a creature that will limit him. Nem egy olyan lénynek képzelt el, aki utána limitálni fogja őt és lekorlátozza. He imagined you as a creature through which he will find unique freedom. Hanem egy olyannak, akin keresztül ő hatalmas szabadságra talál. You are not designed to limit God. Nem azért teremtett téged, hogy te lekorlátozd őt. You are designed to give him freedom. Hanem azért teremtett téged, hogy őt szabaddá tegyed. To give him liberty. Teljesen szabadságot kapjon rajtad keresztül. To give him an opportunity to live and move hogy lehetőséget adj neki, akiben élhet és önmaga lehet. God is committed to your freedom. Committed to? He is committed to your freedom. Ahogy mondják, Isten oda elkötelezte magát a te szabadságod iránt. Because your freedom equals his freedom. Mert a te szabadsága az egyenlő az ő szabadságával. If you are fully yourself, ha te igazán önmagad vagy, God can be uniquely himself in you. Akkor egy egészen egyedi kiábrázolása és lehet Isten te benned. Önmaga lehet te benned egészen különleges módon. Man. Until what time do I have? Maybe another little 20 minutes. I want to one more thought. Okay, még egy gondolat, ha szabad. I want to just aim into one more thought. Csak egy gondolat. Focus on one more thought. And that is, how is it possible for God to become a man and not be reduced in being God? Ez a gondolat pedig az, hogy lehetséges az, hogy Isten emberré válik úgy, hogy nem csökken az ő isteni mi volta. Because Jesus is fully God. Hiszen Jézus teljességgel Isten. He is not 50% God. Nem 50% Isten. He is not half God, nem half man. fele Isten, fele ember. He is fully God. Hanem teljességgel Isten. Fully man. És teljességgel ember. What does this teach us about God? Mit tudhatunk meg Istenről? And what does this teach us about man? És mit tudhatunk meg az emberről ezen keresztül? First of all, it teaches us that God and man is not incompatible. Igen.
Először is azt tudhatjuk meg, hogy kompatibilisek vagyunk. Isten kompatibilisek. Did you say that? Ezt súgtuk. They are not made to be apart. To be apart. Yes. Nem úgy lettek, egyikünk sem az Isten, sem az ember úgy van, hogy önmagukban tudjanak létezni. They are made to exist together. Hanem úgy vagyunk teremtve, hogy együtt létezzünk. Nincs távolság. Hallelujah. When God imagined man, amikor Isten elképzelte az embert, He knew that he would become man. Akkor már tudta, hogy ő is emberré fog válni. Long before He designed Adam. Még mielőtt Isten sokkal hamarabb, mint hogy Ádámot elkezdte volna megalkotni. He knew that he would exist in the form of man. Már tudta, hogy ő maga is emberi formában fog élni. Thank you. I mustn't move this. You know, if you find a craftsman that makes a musical instrument, ha elmentek egy zeneboltba, egy olyan emberhez, aki azzal foglalkozik, hogy hangszereket gyárt, he might be very proud of what he made. Nagyon büszkék ezek az emberek az alkotásukra. And you could ask him, show me your best masterpiece that you've ever made. És akkor megkérdezheted tőle, hogy mutasd meg nekem a leggyönyörűbb hangszert, amit valaha készítettél. And if you would ask him, is this your best? He says yes. És akkor megkérdezed, hogy ez a leggyönyörűbb, a legjobb? Azt mondja, igen. This is, and if you'd ask him, is this so good that you are willing to become what you made? És akkor megkérdezed tőle, hogy annyira klassz ez a hangszer, hogy kész vagy, hogy te is ezzel a hangszerré váljál? He would say it's not that good. Akkor azt mondja, hogy hát azért annyira nem jó. See, God testifies to the goodness of what He made in man. Úgyhogy azzal, ahogy Isten megteremtette az embert, az bizonyság arról, hogy milyen klasszak vagyunk. By becoming what He made. Hiszen azzal, kész volt azzal válni, amit megteremtett. He's not ashamed of you. Nem szégyel téged. He's excited about your life. Nagyon-nagyon izgatott miattad. God is so confident in what He made in you. Annyira biztos abban, amit beléd helyezett, that He invests His own existence into you. hogy a teljes létezését belefekteti a te életedbe. That He says, I will bind my destiny to your destiny. És azt mondja, hogy az én sorsomat összekötöm a te sorsoddal. I will bind my existence to your existence. És az én létezésemet összekötöm a te létezéseddel. I'm not ashamed of what I made. Nem szégyellem azt, akit alkottam. It is very good. Hanem nagyon, igen, It is my igen, jó. image and my likeness. Ő az én hasonmásom és képem. And so it shows us that the incarnation was never plan B. És ebből látjuk, hogy a megtestesülés az nem egy ilyen B-terv volt. This was God's plan from the beginning. Hanem ez az elejétől fogva, a kezdetétől fogva elhatározott dolog volt. This is why Colossians 1:17 says, speaking about Jesus, ezért mondja a Kolossi 1:17, amikor Jézusról beszél, that He is before all things. hogy Jézus mindenek előtt volt. He wasn't plan B. Ő nem a B-terv. It was always God's idea to be man. Mindig is ez volt Isten elképzelése, hogy ő ember lesz. You see, sometimes we think the incarnation, that was just part of the plan. Azt gondoljuk, hát, hogy a megtestesülés az csak egy része, az egy picikis rész az egész nagy tervben. You know, the Father, the Son and the Spirit, they had the emergency meeting. Amikor ugye megtörténtek a bajok, akkor volt egy ilyen összejött az Atya, a Fiú meg a Szentlélek. Vészhelyzet. Egy vészhelyzet volt ugye, és akkor összeültek, hogy most mit tegyünk. And they said, humanity is such a mess. One of us will have to go down there and sort it out. Mondják, hogy olyan káoszban van ez az egész emberiség, figyeljetek, valamelyiknek
le kell menni. And when Jesus drew the short straw, És akkor ugye Jézus húzta a rövidebbet, és and so he came to try and sort things out. úgyhogy akkor lejött és megpróbálkozott azzal, hogy rendet He tegyen. went back and he said, "Oh, Father, to be human is more difficult than what we imagine." És aztán akkor visszament a mennybe, akkor megmondta az atyának, hogy sokkal nehezebb embernek lenni, mint mi gondoltuk. We need to be a bit more kinder to them. Úgyhogy kedvesebbnek kéne lenni velük. Let's cut the rules in half and call it grace. Akkor vágjuk felére, húzzuk lejjebb a törvényt, ugye 50%-ra, és hívjuk azt kegyelemben. And so God became a little bit kinder after Úgyhogy azóta Jesus. Jézus után egy kicsit kedvesebb lett hozzánk az Isten, de csak egy picit, Because he understands our mert végre situation. valahára megértette, hogy mennyire borzasztó nehéz embernek lenni. No, Jesus was never plan B. Egyáltalán nem így volt, sosem volt B-terv. Jesus, for God to become man was God's idea from the very beginning. Az, hogy Isten emberré válik, az elhatározása volt a kezdet-kezdetétől. Jesus came before Adam. Jézus hamarabb volt, mint Ádám. Bocsánat, sorry. Tehát hamarabb eljött, úgymond, mint Ádám. The union of God and man existed before Adam messed up. Isten és ember egysége hamarabb létezett, mint hogy Ádámot megteremtette volna. Jesus comes to demonstrate to us once again God's original thought. Tehát ilyen módon Jézus egy illusztráció arról, hogy mit gondolt Isten a kezdet-kezdetétől. For God and man to exist together. Azt gondolta, hogy együtt kell létezni. In Istennek perfect és embernek harmony. együtt kell legyünk tökéletes harmóniában. And so God could become a man in the person of Jesus. Could become? It was possible for God to become a man in the person of Jesus. Lehetővé vált, tehát Because man is not incompatible with jó, God. tehát teljesen megtörténhetett az, hogy Isten emberré váljon, hiszen kompatibilisek vagyunk. You see, often when men start describing God, we begin with our big words. We begin with very big words like omnipresent. Amikor elkezdünk Istenről beszélni, sokszor ilyen nagyon nagy szavakat használunk, mint például ez, hogy mindenütt jelenlévő. So we start with words like omnipresence, omnipotent. Mindenható, mindenütt jelenlévő, minden tudó. Because we want to ascribe the biggest qualities to Úgy God. szeretnék leírni őt, hogy a leggyönyörűbb szavakkal és legnagyobb dolgokkal. We never want to limit God to one place and one person. Nem nagyon írjuk le úgy Istent, hogy ő most egyetlen egy személy, egy konkrét helyen. Because to attach God to one place and one person puts a lot of limitations on what can be said about this God. Mert akkor úgy gondoljuk, hogy ezzel lekorlátozzuk őt, ha azt mondjuk, hogy egy konkrét helyen van egyetlen egy személyben. But this is exactly what God comes to do in Jesus. De igazából Jézusban pont ez történt. Pont ezt tette Isten. He comes to define himself. Így határozza meg önmagát. And Jesus is born not omnipresent. Úgy született meg Jézus, hogy nem volt mindenütt jelenlévő. He's in one place at one time. Hiszen egy konkrét helyre született, egy konkrét időpontban. He's not born knowing everything. És nem is tudott mindent. He grows Úgy in wisdom született and meg, knowledge. ugye azt olvasjuk róla, hogy növekedett a tudásban és megértésben. This is why Philippians says he laid aside his divine privileges. Ezért mondja a Filippi levél, hogy az isteni privilégiumot levette, megőriztette. He only retained the one essential quality that makes God God. De van egy olyan jellemvonása, amit megőrzött, és ez a legfontosabb jellemvonása. You see, God starts revealing what he's like in 1 Corinthians 13. Az 1 Korintus 18-ban ír arról Isten, hogy when he tells Paul, you know, if you had all the faith to move mountains, amikor Pálnak azt mondja, hogy ha meg lenne a hited, amely hegyeket mozdít meg, if you had all the power to do anything you can ha imagine, hatalmad lenne, hogy bármit megtegyél,
but you have not love, de ha nincs szeretet benned, you are nothing. akkor semmi vagy. You see, God is revealing something about His own character and nature. Ezzel az önmagáról mond egy nagyon fontos jelenvonást. He's telling Paul, I know that you guys, humanity, you are very impressed with power. Azt mondja Pálnak, hogy tudom, hogy ti emberek nagy hatással van rátok a hatalom. But it is not my power that makes me me. De nem a hatalom az, ami engem önmagammá tesz. And he continues and he says, if I could speak with the languages of angels, És hasonlóképpen folytatja, hogy ha angyalok nyelvén tudnék and szólni, I know all things, tudnék mindent, but I do not have love, I'm nothing. de ha szeretet nincs bennem, akkor semmi vagyok. In other words, Paul, it is not my omniscience that Azt mondja makes me Pálnak me. Isten, hogy látod, nem az tesz engem önmagammá, hogy mindent tudok. You see, this is the reason why God could become man and not be reduced in being God. Pontosan ez az oka annak, hogy Isten úgy tudott emberré válni, hogy ne alacsonyítsa le önmagát, az ön lényegét. Because the one essential quality that makes God God is love. Mert a legfontosabb jellemvonása Istennek, amitől valóban Isten, az a szeretet. And the human condition is in no way a limitation for the love of God to be displayed. És így aztán az emberi létezés az nem egy korlát az ő számára, hogy megmutassa önmagát, a szeretetét. This is why God can be fully Himself in you. Ezért igaz az, hogy Isten teljesen önmaga tud lenni benned. Because no matter what circumstances you find yourself in, Mert a körülményeittől függetlenül, no matter what situation you are in, a kis történeteidtől függetlenül you have an opportunity to love. megvan a lehetőséged, hogy szeress.